Sziasztok! Most egy segítséget kérnék tőletek, hogy itt van, hogy itt lehet feltölteni. És ezt kellene keresni. Így. Szerintem is mi igen. Feltöltési oldalt. Jó. Videós. Itt van. Megvan, itt van. Az oldal alján kattints a korlát növelése lehetőségre. És itt hol? Tehát, mert ugye most csak 18 percnél kell, 18 percet tudok felvenni, és azt kérem tőletek, hogy valaki ugye adja már meg a linket videóhoz, vagy nem tudom, hogy ezt bemutassa. Mert én így már minden név így összeset próbálgattam, nem tudom.